Hát jaj, de te is oda. Hát én magamot keresem. Oda figyeljetek, lányok! Jobb hangja van, mint a kül. Gábor, jobb hangja van, mint a kül. Hát ezt már. Tehát kedves vendégek, A telefonomnál? de az ősi magyar mondás szerint, hogy aki elkapja a csokrot, az következik majd mennyőször megvenni. A telefonszámom, a címemet, a mennyőször megvenni. Ez a reklám. Nem kell hátra menni. Tehát akkor megkérjük akkor 3 mennyasszony, hogy 2, 3. Rámon nagyon megutálom! Keresek